for Speed Drift világnap versenynap. Gyerünk egy helybe, kör! Féltengely, annyi, gömbfejek, annyi! És dobot is írt. Niki, ez nagyon drága lesz neked ez az este. Benzin is nulla marad. Benzin is kihagy. Hopp, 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 hopp! Sziasztok, csak köszönni jöttünk. Még a gumi sem marad. Szuper! De még jól most elérték ki. Ne foglalkozz vele. Te Szabi, nem ott jön a passzát. Hopp, a bömbölő, nem kéne megkapni, lehet. Jól itt mindent elintézem, ugye? Az a pénz neki. Indexel mindent. Hopp, hopp, hopp! Üvegezd meg Szabi ürásba, van. Szabi, te is jobban jártam vele egy ilyen, mint a passzáttal, nem? Ott a Baleno. Milyen Baleno? Hát mind az enyém. Ja. Csak Mit csinálsz? Itt nem parkolunk. én pedig leúztam. Ez meghalt ennek régen. Ennyi nincs. Nem tudjuk. A dudát, az orromra. Valamit sem kell. Olvad a hú. Bazzeg elállt a hú. Tele lehetünk. Miért állt el? Te az Evelynnek is van májog sia? Hogyne. Nem hozom ki, nem. Nem. Na jó van. Itt megállunk, hogy azért parkoljunk ma oda a mieinknek közé. Meddig dolgozik az Evelyn? 11-re megyek érte. Jaj, bazd meg. Ezzel? Nem. Ha még itt lesznek, akkor kijövünk egy picit. Jó. Ugye mi átsétálsz, hogy mi a faszom? Hát hozza vissza Bence, a kocsiért. Ja, még előtte hozzám emlékszem, 20 perc van. Tudom, hát hiszen 2 percet hazajövünk, meg 3 percet vissza. Ja, jó. Oké. Hopp, ott Pont elvitte. Szabi, bassz meg! Niki, itt iszad, bazd meg! A faszomban megjött valaki, bazd meg! Nikinek már lefőtt. Még szerencsére nem figyeltem. Niki, szerintem holnap maradj csöndbe otthon, hogy szökjél el. Hopp, tehát itt rakta fel a patkára, ugyanígy. Ugyanígy? Aha. Ott vagy itt a nyoma. Itt, hogy kinézel, ott van, hogy föl. Ja. Itt mentünk egy kört, így jött Peti, berakta oda, búm, azon tudtál. Nem is tudom, hogy van még. Oda nézz! Bazzeg, egyszer Meg a nyomatéktól hátra estem ide, bazd meg. tavaly valakivel driftelünk, és neki mentünk egyenesbe a kerítésre, és kilőttünk. Meg eldöntöttünk egy fát, meg majdnem neki csapottunk egy tölgyfának, és így, na, telibe néztem az ablakból, azt hittem ott bele szakadok. Hopp! Index, ablakfűtés, minden. Tempomatot benyomta félkarral, bazd meg. Lekapcsolt az első kerekeket. Rökverc, padlógáz és kormány... Kormány teker, mint a szar! Na, ez megyünk így 8 körbe! Kilós a ruhával. Fú, de büdös van! Elég, hogy leizzadtam, meg is száradtam, bazd meg. Ennek a motornak annyi. Tegyük le! Niki, ezt nem tomkolnak, ez kifogy, mire hazaérsz el. Milyen van, hiszem nem lett benne villanyra. De az elbetű az nem azt mondta, hogy ez tele van, hanem hogy empty, bazd meg.